Na sziasztok, tartsatok ma velünk egy svájci passztúrán. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, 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 for the record. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. És nem is akárhogy fogunk oda elmenni, hiszen itt a tesóm is, nézzétek, csak ismerős ez az autó. Ezzel voltunk már nagyon sokfele. Ő Bence, a tesóm. Sziasztok! Igaz, hogy ő a kisebbik fiú testvérem, de magasabb nálam. És most mi a mi kocsinkkal fogunk menni, és legalább 3 híres passzon fogunk keresztül menni, fogunk gletszereket látni, úgyhogy tartsatok velünk ma is. Done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. És akkor most pedig úton vagyunk már az Oberalp hágon, felfele a csúcsra, több mint 2000 méterre fogunk felmenni 500 méterről, hiszen mi 500 méterrel lakunk. És azért is különleges ez az út egyrészt, mert gyönyörű a természet, itt legelnek mellettünk a tehenek, itt kolompolnak, és egy gyönyörű hegyi úton megyünk felfele. Ez az Oberalp hágó, amúgy Disentis és Andermattot köti össze, de nem csak ezt a hágot fogjuk ma bejárni, hanem a Furka-paszt és a Susten-paszt is. Amúgy ez az Oberalp hágó azért is különleges, hiszen a Rajnának a forrása is itt található. Értek meg, itt legelészik a kicsi, előbb még itt feküdtek a fűben, és aztán annyira kíváncsiak voltak ránk, hogy felkeltek. Bence, hogy tetszik? Eszméletlen jó. Ezt látni kell. Felvételek nem adják vissza, de ez brutális. Ezt látni kell. És akkor lássuk, hogy hova megyünk innen tovább. Sokan kértétek azt is, hogy mutassuk be Svájcot, hogy milyen gyönyörű ország ez. Hát úgy gondoltuk, hogy most itt az alkalom, hiszen úgyis körbe megyünk most itt a hágókon, nem is egyen, hanem legalább 4-en, 5-ön, és ezt szeretnénk nektek megmutatni, és kértétek, hogy mutassunk jó motoros útvonalakat. Ez a hágó, ez az összes hágó amúgy itt Svájcban ingyenes, gyertek ide motorral, autóval, autózzatok egy jót, élvezzétek ezt a gyönyörű tájat, ezeket a gyönyörű hegyeket, és biztosak vagyunk benne, hogyha a nyári időszakban jöttök ide, akkor teheneket is fogtok látni. És neked hogy tetszik a videó? Felértünk a csúcsra, egészen pontosan 2046 méteren vagyunk most, és itt vannak ilyen éttermek a csúcson, a felvonóval még feljebb lehet menni, onnan is megy még túraútvonal, illetve, hogyha megfordulok, akkor itt van egy másik felvonó, az pedig arra a csúcsra visz fel. Mellettem itt van az Oberalpsee, ez egy gyönyörű, szép tó itt a völgyben, és a motorosok is élvezik ezt az alpesi hágot, ami vasúttal is megközelíthető. Nézd, és akkor itt le lehet menni a tó partjára, itt láthatjátok a nagy felvonót, ahogy működik, nyáron is, télen is. Ott egy vízesés. De gyönyörű, nézzétek meg, örök hómező. Rengeteg vízesés van most egyébként, mert ugye nagy esőzések voltak. Van olyan út, ami le is van zárva, ugye Zermattban most volt egy árvíz sajnos, illetve leszakadt egy híd is. Igen, az A13-ason, hogyha le akarnánk menni Tessinbe, vagy Ticinóba, az olasz kantonba, akkor most ott csak hágon keresztül lehet lemenni sajnos. És ahogy a Merci is említette, a fogaskerekű vasút itt megy keresztül.
És ki mondta nektek, hogy ide csak sportautóval vagy új autóval lehet jönni? Hiszen ilyenkor a svájciak is előveszik a legkülönlegesebb autóikat. Nézzétek meg, ezek ilyen oldtimerek, tök jól néznek ki. Megérkeztünk Andermattba, és itt érdemes leparkolni a Coopnál, hogyha le akartok parkolni. Fél óra 50 centbe kerül. És pedig menjünk és sétáljunk egyet. És hogyha megérkeztek ebbe a kis faluba, akkor el tudtok menni WC-re. Az is nagyon fontos dolog, igaz? Igen. Hogyha ide jöttök Andermattba, akkor a postát itt a körforgalomnál megtaláljátok. Ott van nyilvános WC. Tudtok vásárolni, és akkor kóba magatoknak valamit, egy fagyit, egy üdítőt, hogyha esetleg nincs nálatok. És hogyha pedig egy hosszabb pihenőre vágytok, akkor be tudtok ülni az egyik jó kis helyi étterem egyikébe is. Cantonal bankkal szemben itt van a posta, és itt lehet elmenni WC-re. Ha egy gyors pizzára vágytok, akkor ide a Bergedélbe is be tudtok térni, van tök jó hangulatos kis terasza, hogyha viszont rosszabb idő van, akkor bent is helyet tudtok foglalni. Amúgy azért ismerjük annyira Andermattot, mert néhány hónapig itt is laktunk, és itt vagyunk az Alpoknak a szívében, Uri kantonban, és ez a kisváros megőrizte azt a hagyományos svájci jellegét, ugye a tipikus faházakat, meg az ételek is tipikus svájciak, mint például a raclette és a fondue. Nagyon könnyen megközelíthető város nyáron. Azonban amikor tél van és esik a hó, akkor előfordul, hogy mindkét utat lezárják, és nem tudsz bejönni. És mesélték nekünk, hogy körülbelül egy hónapig le volt zárva a két út, és ez azért rossz, mert se ki, se be nem tudsz jönni, maximum vonattal, és a legközelebbi vásárlási lehetőség itt fél órára van, a városon belül meg csak egy kis bolt található. Szóval az itt lakás a számunkra ezért sem volt előnyös, és utána úgy döntöttünk, hogy elmegyünk, és végre megtaláltuk azt a kis várost, ami számunkra megfelelő, ami se túl kicsi, se túl nagy, mégis vannak események, van bolt a közelben, bevásárlási lehetőség, és rögtön, hogyha elindulunk, akkor 2 perc alatt feljutunk az autópályára. És amúgy szerintem tök jó itt újra sétálgatni, nincsen döglesztő meleg, látjátok, a Merci már a pulcsiát is ugye felvette. Igen, itt teljesen jó friss idő van, ezért is szerettünk itt lenni, és az előbbiért pedig nem szerettünk itt lenni, amit már elmondtam. De így nyáron, ezeken a hágókon, kocsival szerintem nagyon jó, úgyhogy... Viszont most megyünk tovább, vár ránk a Furka-passz. Ugye azt tudnotok kell, hogy Uri kanton az viszonylag az ország közepén, az Alpokban, erősen az Alpokban helyezkedik el, ezért is található itt ennyi gyönyörű szép hágó. És ugye Uri kanton az egyik alapító tagja, alapító kantonja a Svájci Konföderációnak, Schwyz és Unterwalden mellett. Ugye ezek a kantonok tették le a Svájci Államszövetség alapköveit. És ugye sokszor beszéltünk már nektek arról, hogy így az Alpokban akár egy ilyen hágó mellett találhatóak ilyen becsületkasszás hóftermékek, ilyen udvaroknak, jelen parasztházaknak a termékei. Itt Andermatt közepében is található ilyen, nézzétek meg, itt van a fizikai becsületkassa, ugye itt Svájcban a Simple-nek megfelelő Twint található meg, az azt jelenti, hogy egy applikációval, ahova a bankkártyát hozzá van rendelve, ezt a QR kódot beszkenneled, az applikáción, a Twint applikáción belül, és akkor ki tudod fizetni azt a terméket, amit te innen el akarsz vinni. Szóval kinyílik a hűtő, vannak itt házi joghurtok jelenleg benne. Itt vannak azok a hagyományos svájci házak, faházak, amiről az előbb beszéltünk. Neked hogy tetszik, és te laknál-e itt ebben a kisvárosban? Hát, lakni nem biztos, hogy laknék itt, de ez a macskaköves rész, ez itt borzasztó jól néz ki, meg tényleg így az egész városnak az arcát megmutatja, szóval szerintem nagyon szép.
ez a klasszikus stílus, meg ezek a faházak. Borzasztóan tetszik ez is, mint minden más. Nagyon jó. Na és most a Tomit kérdezem meg, hogy te visszavágysz ide? Visszaköltöznél, laknál le itt újra, vagy pedig elégedett vagy azzal, ami most van? Nekem tökéletes az, ami most van. Közel van Ausztria, Németország, a hegyek körülvesznek, jó víz van, jó levegő van, nyugalom van, hogyha szeretnék, akkor pezsgés van, nagy élet van. Ez így gyönyörű, ide eljönni, a két hágó között megállni, megnézni ezt a gyönyörű kis alpesi várost, de én nekem ennyi elég is belőle. És te? Te visszajönnél? Nem, én is ugyanígy vagyok ezzel, ahogy te elmondtad, én is elégedett vagyok azzal a várossal, ahol most vagyunk. Úgyhogy most menjünk vissza a kocsihoz, sétáljunk még itt végig a főúton, és akkor vegyük meg a fagyinkat, amit megbeszéltünk az előbb, és induljunk tovább a Furka passzon. Mit találtál ki? Alpesi jéghideg vizet. Hú, ez annyira hideg, hogy lefagy azonnal a kezem, de... Meg ne fádzj! Ez fantasztikus, hogy ilyen friss vizet lehet itt az országban nagyon sok helyen inni. Természetesen nem csak egy étterem található itt, hanem legalább 30, és ezek is itt mögöttem olyan éttermek, ahol a motorosok, mint láthatjátok, előszeretettel térnek be, és élvezik itt az italt, az ételt, amit a két hágó között megehetnek, vagy megihatnak. I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. És ahogy korábban említettük már, most már a Furka hágon vagyunk, itt az út sokkal keskenyebb, és sokkal kanyargósabb is. Az állat és a növényvilága az elképesztő ennek a hágónak, ahogy így mész keresztül, rengeteg ilyen kis öblöcske van, ami nem csak arra jó, hogy félreálljál, hanem arra is, hogyha esetleg egy busszal szembe találod magad, akkor szépen félre tudjál húzódni. A bevállalósabbak pedig itt feltekernek. És hogyha ide most átmegyünk az út túloldalára, amit óvatosan teszünk meg, amikor nem jönnek az autók, akkor láthatjátok, hogy a kolombhang honnan is jön. Itt vannak ezek a gyönyörű alpesi tehenek, természetesen nem csak ez az élővilág, hanem különböző madárfajok is jellemzőek ezekre a régiókra, és ahogy itt a Furka hágon keresztül fogunk menni, fogjuk látni a Matterhorn csúcsát is. És Bence, képzeld el, hogy most itt ezen a Furka hágon keresztül fogunk menni, ahol mondjuk a legmagasabb pontja 2429 méter magasságban van, az magasabb, mint az előző Oberalpass, és több mint kétszer olyan magas, mint Magyarország legmagasabb pontja. Ez szerintem fantasztikus, nem? Te mit gondolsz erről? Most jársz először itt. Hát ez lélegzetelállító látvány, ez a csörömpölés, meg ahogy a tehenek itt legelésznek, ez azért megnyugtató valamilyen szinten. Igen. Úgyhogy hatalmas chill, hogyha fogalmazhatok így. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. A látvány itt lélegzetelállító, srácok. Úristen! Nézzétek meg ezt a mélységet, a kamera biztos, hogy nem adja vissza, de nézzétek meg ezt a mélységet, ami itt erre lefele van. Mindenhol patakok csörgedeznek az olvadó hó miatt. Idén ez az első nap, hogy el tudunk jönni, kirándulni, mert eddig esett az eső sajnos, de most végre élvezhetjük a jó időt, és mások is ezt teszik, hiszen rengetegen vannak itt a passzon. Most pedig 2436 méteren vagyunk egészen pontosan, ez itt a Furka hágónak a csúcsa, innentől pedig lefelé fogunk menni. Azért elég hideg szél fúj, lent volt 21 fok, jó, hogy nyár van, de itt most jelenleg 9 fok van, és nagyon hűvös szél fúj, úgyhogy ha nyáron is jönnétek esetleg erre, ide, ezekre a hágókra túrázni, akár így kocsival,
akkor tartsátok azért azt fejben, hogy itt jóval hidegebb van, mindenképpen hozzatok magatokkal egy pulóvert, vagy egy könnyű jacket. Rácok, rohadtul fúj a szél, úgyhogy a kabátot azt erősen ajánljuk, hogyha ide jöttök, még nyáron is. És ez a látvány, ez egy megfoghatatlan, leírhatatlan látvány, még így nekünk is, hogy itt lakunk, és nem először járunk a hegyekben. Egészen pontosan a Furkán, igen, a Furkahágon, de ez minket is folyamatosan, amikor látjuk, és ilyen hágókon járunk, az álmodó. Ide értünk az egyik leghíresebb spotjához ennek a Furkahágónak, és emlékeztek még az Oberalp parkolójában az oldtimerekre? Most mennek itt el, nézzétek csak! És hát nem csodálatos, ezzel a Belvedere Hotellel, ami jelenleg már zárva van, de rengeteg fotó rajta szokott lenni Instagramon is, illetve Facebookon is, nagyon sokszor szoktuk látni. Nézzétek meg, ez egy idilli videó most, amit láthattok ezekkel az oldtimerekkel. Itt mennek a Belvedere Hotel kanyarjába, fantasztikus. Itt a Belvedere Hotellel szemben egyébként van egy parkoló, ahol meg tudtok állni, tudtok enni egy snacket, tudtok inni egy kávét, egy üdítőt, illetve, hogyha megfordultok, akkor láthatjátok azt is, hogy van itt egy Ice Grotte, azaz egy jégbarlang is, hiszen itt minden évben a melegebb szezonban, a melegebb idei szezonban kiválnak a gleccserbe egy alagutat, és akkor keresztül sétálhattok rajta, ami egy tök jó élmény. Viszont nekünk a tervünk és a végállomásunk az nem ez. Időben nem férne bele a Gletscher alagút, illetve az Áres Lukt, ahova indultunk, úgyhogy innen most indulunk tovább. I'm a drop in the ocean, just a face in a crowd waiting to be seen. Big dreams set in motion, I wanna go where no one's ever been. I would climb the highest mountain, I would take the deepest sea, just so I could make you feel what I feel. Aiming for the sky, yeah, I really thought we'd make it. Got my head in the clouds, but I can see the world from up here, from up here. Itt vagyunk most fönt a Grímsel-hágónak a tetején, kicsivel magasabban, mint 2100 méter. Egészen pontosan Kanton Wallis és Kanton Bern határán található ez a Grímsel-hágónak a csúcspontja. Itt a Gletscher-tóval, és ez a hágó nagyon fontos útvonala a két kantonnak. A Hasli völgyet a Goms völgyével köti össze. Most pedig menjünk fel a templomhoz, és nézzük meg a másik oldalon a kilátást. És erről beszéltem az előbb, meg tudom nektek itt most mutatni. Itt vagyunk fönt, Goms völgyből jövünk, ide feljöttünk, és megyünk le a Hasli völgybe. Megnézzük az Áres Luktot. Itt is elképesztő, hihetetlenül friss a levegő. És a távolban ott van egy gát, minthogyha az egy gát lenne, igaz? Igen, és ott pedig fent, ott a háttérben biztos, hogy van egy Gletscher. Stop looking at you, you're like a firefly. Guide me out of the woods now. Oh, I think I lost my way, but got you to help me back. Tell me what I should do now. Every time I'm feeling down, you can make it go away. Your light is
És akkor, ahogy ígértük nektek, idejöttünk az Áre folyónak a szurdokához, ahova most ide fogunk bemenni. A felnőtt jegy 12 frankba kerül per fő. Szurdokot az évezredek alatt az Áre folyó válta ki ezekben a mészkőfalakban. Körülbelül 3-4 óra alatt fogjuk majd ezt az egészet végig sétálni és megnézni. 1,4 km hosszú a szurdok. Könnyen megközelíthető autóval itt álltunk meg mellette, a parkolásért nem kell ezt fizetni, illetve busszal is el lehet ide jutni. Mindenképp érdemes közbeiktatnotok az Áre szurdokát, hogyha a 3 passz túrára jöttök el, ugye a 3 passz a Furka passz, a Grimsel passz, mind a kettőn már jártunk, és a Susten passz a harmadik, amit Innertkirchen településtől visszafele vezet minket, azon is fogunk majd menni, de most először megnézzük ezt a gyönyörű szurdokot. Stand here a while, take a little time. Since you went away, it came to a halt. Silence is everything. Srácok, fantasztikus itt lenni. Körülbelül most értük el a szurdoknak a legmélyebb pontját, ami egészen pontosan 200 méter, és van olyan pontja ennek a szurdoknak, ami 1 méter széles összesen. Olyan kis szűk részen folyik, ez az Áre folyó keresztül. Szóval srácok, ez az a része a szurdoknak, ahol egészen pontosan 200 méterre vagyunk a csúcspontjától, és hogyha arra most tovább fogunk sétálni, akkor ott van olyan rész, ahol 1 méter szélesre szűkül össze a szurdok. Gyertek és nézzük meg! Hogy milyen sebességgel folyik le a víz. És itt most egy kicsit szűkebb lett. Van egy kis alagút, és itt van egy rész, ahol annyira szűk a szurdok, hogy egy alagutat váltak nekünk gyalogosoknak. Amúgy 2 bejárata van ennek a szurdoknak, mi a keleti bejáratán jöttünk be, és ott is fogunk majd kimenni, tehát vissza kell majd sétálnunk, de ezt nem bánjuk, hiszen egy gyönyörű, szép környezetben lehetünk. Ide értünk ahhoz a részhez, ami a legizgalmasabb és legérdekesebb. Nézzétek meg, hogy így néz ki a szurdok, itt már ki van lámpával világítva, és itt alattunk pedig fönfölyög az Áre folyó. Ez annyira fantasztikus, hogy ezt a szurdokot itt végig lefele, mind a folyó vájt ki ezekbe a mészkőfalakba. Természetesen ezt a részét nem a folyó vájta ki, ezt nekünk az 1800-as évek végén készítették el, hogy mi érdeklődők, látogatók, turisták megcsodálhassuk ezt a gyönyörű természeti értéket. Azért ami az öltözködést illeti, te szerencsésebb vagy, Bence, mert esőkabátba jöttél. Hát mert volt ennyi eszem, hogy felveszem legalább, ez lepereg róla, annyira nem ázok szét, és van kapucnim is, szóval... Hozzatok baseball sapkát, vagy esőkabátot kapucnival, hogyha ide jöttök, főleg ha eső után, mint mi. És akkor ez pedig itt már a szurdoknak az alsó vége. Mi most ugye vissza kell itt, hogy végig újra ezen az úton vissza kell, hogy sétáljunk, ott azon a kis lépcsős részen, hiszen ott parkoltunk le. És nézzétek csak, itt ezen a kacskaringós részen, ezen a nagyon szűk részen, itt jöttünk végig,
Ezért ez is fantasztikus, hogy ezt így nekünk megcsinálták, hogy ezt meg tudjuk nézni. Annyira jó. Persze, hogyha a klausztrofóbiásak vagytok és féltek az ilyen keskeny részektől, akkor ott belül a barlangon is tudtok jönni, hogyha a barlangot se bírjátok, akkor pedig ott a legelején a cukrész előtt álljatok meg. Tell me, babe, where are you going? Prairie wind goes on blowing. Tumbleweed shadow, I'm tied to you. És most itt vagyunk a mai napunk 4. hágóján, ez a Sustenpass már, és már haladunk felfele, és ott a háttérben van a Steingletscher, amit mondtam nektek, hogy mindenképpen fogunk majd látni, hogyha megyünk át a hágon. Ott van földül, hátul. Ez valami fantasztikus látvány. Amúgy melegnek egyáltalán nincs meleg, 9 fok van, csak gyorsan gondoltuk, hogy kiszállunk, egy picit friss levegőt szívunk, és megmutatjuk nektek ezt a gyönyörű tájat, gyönyörű hegyeket. Itt a hegyek már eléggé kopaszak, ugye még mindig Kanton Bernbe vagyunk, de most már haladunk vissza Schwyz kanton irányába. In the dark, a premonition. You took my dreams and now I'm bound to you. Tell me, babe, what are we gonna do? 'Cause you got me in a bad. Bence, nem először jártál Svájcba. Remélem nem is utoljára. Igen. Másodszor, hogy tetszett a mai nap? Hogy Hibátlan érezted volt. magad? Hibátlan volt, nagyon sok mindent láttunk, nagyon szép dolgokat láttunk. Ezt szavakkal nem lehet leírni, ez nyilvánvaló, de majd felvételeken ugye megpróbáljátok visszaadni. Hát remélem még sok több új paszt fogok látni, mert ez a 3, amin végigmentünk, ez embertelen, és bakancslistás is volt, úgyhogy remélem. Volt 4 volt Ja, amúgy. 4 volt. Oberalp, ugye az Oberalpon nyilván. kezdtünk, ugye Chur irányába indultunk innen el. Chur amúgy a legrégebbi város a Svájcnak, és aztán utána voltunk az Oberalpon, illetve, szóval az Oberalp-passon kezdtünk, a Furkán mentünk, a Sustenpasson mentünk, a Grimselpasson mentünk, és a tegnapi videót, illetve a tegnapi napunkat nem láttátok, akkor pedig a Glarner Landban található Klausenpasson mentünk keresztül, és Luzernt is megnéztük, szóval láttál várost, láttál vidéket, láttál hágókat. Bakancslistáról ezt is lehúztuk, élt a kövi. Na, úgyhogy ha reméljük, hogy tetszett a videó, mit kell csinálniuk? Iratkozzatok fel, lájkoljatok és kommenteljetek. És nyomjátok meg a kolompot, talán halljátok itt a háttérben, hogy itt a közeli hegyoldalon legelésznek a tehénkék, úgyhogy ne felejtsétek el kolompolni se. Na, találkozunk a következő videóban, jók legyetek, sziasztok, ciao ciao.